El tudod azt mondani, hogy milyen volt neked iskolásként az első élmény, amikor zsidóságod miatt téged bántottak, vagy igazságtalanságért? Hogy mit érez olyankor egy gyerek, aki ártatlanul Igen, bántva van? ez elég korán ért ez a, mondhatom nyugodtan azt, hogy lelki trauma. Bevezetőként hadd meséljem el azt, hogy az édesapám 1929 nyarán, mint egy felkészítésül az iskolára, azt mondta nekem, hogy tudod, az iskola az egy csodálatos hely, ahova majd most szeptembertől járni fogsz, mert az iskola egy olyan hely, ahonnan minden nap gazdagabban fogsz hazatérni. Ebben szemben az történt, hogy egy dologra nem tudott fölkészíteni, mert maga se volt rá fölkészülve. Jött a szünet, a gyerekek kitódulnak a folyosóra, nem állítom, hogy mindenki, mert voltunk vagy 30-an, a közül voltunk talán 67-en zsidók, és volt egy ilyen magja a durván viselkedő osztálytársaknak, talán egy 6-8 gyerek, akik számunkra teljesen váratlanul és érthetetlen módon ránk támadtak, leköbdöstek, bokárrúgtak, a ruhát tépkedték, és szidalmakkal halmoztak el. Na erre az édesapám nem tudott fölkészíteni, és ott álltunk teljesen értetlenül.